Na srácok, itt is lennék a következő résszel. Nem tudjátok elhinni, elfelejtettem az előző rész után menteni. Visszajöttem így oda, ahol abba hagytuk, de most több a pénzem. Mikor eszelte Cordon Bleu-t? Cordon Bleu. Mivel nem haltam meg egyszer sem. Uram atyám, ez az a küldetés. Ezt most elmondom, hogy elsőre nem fog összejönni. Utáltam, rüheltem ezt a küldetést. Moziban a Tripla X, az Elvis meg a Jimi Hendrix. Ugyanúgy szól, elcseszed nyúl, Road 56. Moziban a Tripla X, az Elvis meg a... Bazeg, kiesett a billentyű. Kiesett a billentyű, kiesett a billentyű, kiesett a billentyű. Ez így nem éri, ez így nem éri, ez így nem éri. Bazd meg, ki széttört a gomb. Széttört a gomb. Na, ó, azt. Bazd meg, kiesett a gomb. Kiesett a gomb a numpadon a 4-es. Kiesett, sőt. Szét is tört a picsába. Ez kurva jó. Jaj, ne. Jaj, ne. Ez a küldetés, ez egy szar. Ne. Ne. Ez a... Bazeg... De bazeg, mikor tudok olyan pozícióba kerülni, hogy én is rá tudjak lőni? Ó, az a baj, már nem tudom, bazeg, abszolút, hogy merre megy. Pedig... Ja, meg hogy meg fog halni, az meg a másik. De most is azért jó von... Szállj már fel! Úram atyám. Jézusom! Én nagyon szar vagyok. Nagyon szar vagyok. Nagyon szar vagyok. Ez kész. Ez vége. Ez vége. Ez vége. Már nem emlékszek, bazd meg, hogy merre megy. Bazd meg, megkerülöm a gyereket. Ne szopass, bazd meg. De nem kerülöm meg. Itt eljön. Ja, igen, csak ő 200. 200 IQ. 200 IQ. Shortcut. Ezt így akartam, bazd meg. Több éves tapasztalatok és számítások alapján elvégzett kísérlet, mely sikeresen végződött, de amúgy hol van az a faszi? Nem kéne hazavinnem. Mi? A faszi, bazd meg... Ezt visszanézem, de a... Hol van a gyerek? Mi van? Hol van ez a nyomorék? Mi a fasz? Mi a pöcsöm? Te hülye, gyere már le. De ezek most rám lőnek? Ezek ugye nem lőnek rám. Ezek ugye nem lőnek rám. Jó, oké. Megbaszott zombi horda, geci. Rám ne lőjenek, mert egy lövés vagyok. Hú. Majdnem jó shortcut volt. Aha, ilyet nem tudom, hogy ki tud csinálni. Hát bazd meg, hogy mindenhova időre pontosan kell menni. Ajaj. Nem bír kiszállni. Ezzel a hangyapöcsnyi HP-val azért nem kéne ilyen kaszkadőr mutatványokat csinálnom, de jó van. Hello,
Ajaj. Az nem jó. Az nem jó. Az nem jó. Ugye nem tudnak átmászni. Jó van. Hey, excuse me, Jose. Yo soy El Grande Smokio, and I want that grass. Comprende? Hey, fuck you, cabrón. Gyere ide, bazd meg! Mi a... Basz meg, hát... Ennyire suta nem lehetek. Ajaj. Megdöglöttünk. Csak mondom. Jaj, de tényleg ide... Amúgy pont jó vagyok. Amúgy pont jó vagyok. Nem, mert 10-re kell. Keci. Hogy letek ilyen feledékeny? Úgy nyomatunk egy ugratást. Úgy nagy, ez... Fénysebes. Jújjúj. Nem is mennek gyorsan. Tehát, hogy... Illene azért elverni őket. Bazik, csúszik minden irányba. Nem igaz, hogy beakad ott az a kurva kibebaszott Túriá, bazd meg. Ez az. Ez az. Oh. Ez eléggé szégyen. Majdnem levertek, gec. Most bírunk menni az OG-hoz. És mehetünk táncolni. Nagyon várom. Limuzinnal megyünk le, bazd meg. Ezért meg kell mutatkozni. Aha. A rendőrök előtt is megmutatkoztunk. Gyors fecskefarkú megfordulás, azaz. Aha. Alig, hanem nem valami gyors ez a kurva autó. Meghaltunk. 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 Szedd már ki, szedd már ki. Küldetés közben talán nem lőnek le engem. Moziban a tripla X, az Elvis meg a Jimi Hendrix. Ugyanúgy szól, elcseszed jól. Hogy van 0 pontom? Mi van? Road 56. Nyilakkal kellett volna. Szopa... Nem. Mit mondtál rám? Mit mondtál rám, bazd meg? Nem. Nőket nem bántunk. Pedig zárva van. Tényleg. Nyisd már ki nekem. Nyisd ki nekem. Minek? Geci, alig van már időnk. Eresz már át a nyomorék! Karóba húzna. Geci cégó nagy szar, szobd le magad! Na most nyilakkal próbáljuk meg. Moziban a tripla X, az Elvis meg a Jimi Hendrix. Ugyanúgy szól, elcseszed jól. Road 56. Van egy kis gond. Szerintem. És hol lehet ennek a beállítását megtalálni? Ja, tudom. Szerintem ezt VASD-vel is lehetne csinálni.
És akkor ide ez, és ide ez. Ja, VSD-vel is lehet. Moziban a trip. Nem igaz. És nem elég. need to put more time in on a dance floor. Bazd meg. Meghaltam. Meghaltam. Érted? Az komoly. Konkrét... Nem tudom. Tüdőgyulladás kapott a faszi, kitört a szélvéd, ezt megcsapta a hideg, vagy mi a faszom? De... Nézzük a jó oldalát. Este 11. Akkor próbáljuk meg még egyszer azt a kis táncolós mindenséget, mert a nőszemély azt állítja, hogy nem tudunk táncolni. Emotional, damn it! Márpedig ez nem így van. Ez nem így van, bazd meg. Olyat fogok aprítani, bazd meg. Szeletelni fogom a homokot a lábujjaimmal. Bazd meg. Hát ennyit a nagy belépőnkről. Tökéletes. Nagyon jó. De ezek a taxisok, geci. Bazd meg, hogy ugyanúgy, mint az előbb. Ugyanúgy kontrába ment az autó. Én nem tudom. Na még egy küldetést megcsinálunk és elég lesz már. Lelövöd vagy nem? Jó van. Az mi a faszom? Mi volt az a repülő? Bazd meg. Ó. Ja, azt már látom. Itt már azért leestem volna az előbb. Meg itt is. Jó van, legyen egy bónusz küldetés, mert annyian kérték. Senki se kérte. Bazd meg, de... Hogy most olyan pontos bazzik ez a kurva Uzi, hogy ez beszarás. És itt van golyóálló mellény. Ciao. Aha, közben megbasznak hátulról.